Időseket és házassági évfordulósokat köszöntöttek. Konferencia az aradi vértanúk emlékére. Az egészségmegőrzésről a könyvtári napokon. Jó estét kívánok, ez az aktuális október 7-én, jönnek a részletek. Városi ünnepségen köszöntötték Gyöngyösen az Idősek Világnapja alkalmából a nyugdíjasokat. A Művelődési Központ 1997-ben szervezett először rendezvényt a Világnap alkalmából, azóta minden év októberében műsorral készülnek az idősek tiszteletére. Az ünnepségen köszöntötték az 50 és 60 éves házassági évfordulójukat ünneplő házaspárokat is. Önmagát becsüli meg minden nemzedék azáltal, hogy tudomásul veszi, a világ nem vele kezdődött. Sütő András szavain keresztül szólt az idősekhez Hisz György polgármester az Idősek Világnapja alkalmából megrendezett ünnepségen. A Művelődési Központban idestova 18 éve köszöntik a szépkorúakat. Most már hagyomány, hogy az Idősek Világnapja alkalmából városi szinten is köszöntjük a nyugdíjasokat. Ahogy tegnap az idős otthonban, holnap a nappali klubban, így ma a város nyugdíjas szervezetének képviselőit, aki kedvet és meghívást kapott, hogy eljöjjön. És nem csak ezen az a napon, hanem köszöntjük az 50 és 60 éves házassági évfordulókat, idén ünneplő embereket is. Ma, amikor a házasságok több mint fele pár év elteltével felbomlik, sőt, nagyon sok csak hónapokat él meg, meg kell becsülnünk azokat, akik hittek, hisznek, hinni akarnak a házasság intézményében. Tette hozzá Hisz György, aki egyúttal köszöntötte a házassági évfordulójukat ünneplőket. Idén 23 jubiláló pár érkezett az ünnepségre. Baranyi István és felesége 50 éve kötötték össze az életüket. Van benne 3 gyerek, 6 unoka, 1 dédunoka, 50 év, nagy idő, szép volt. Ebben az asszony erősebb, és nem engedi el az embernek a kezét. Az idősek nevében Szoboszlai Endre mondott köszönetet, valamint egy kérést is megfogalmazott. Legyen energiájuk, sokkal nagyobb energiájuk az odafigyelésre a fiatalokra, főleg az unokáinkra, mert a gyermekeink azok már meglett emberek. Az ünnepség végén Fogj egy sétapálcát címmel Némedi Varga Tíme a színész és Pálsőci László színművész operett műsorát tekinthették meg a résztvevők. Az ENSZ közgyűlése 1991-ben nyilvánította október 1-jét az Idősek Világnapjává. Idén már 22. alkalommal rendezett konferenciát a Berzenagy János Gimnázium az aradi vértanúk emlékezetére. A középiskolák körében egyedülállónak számító sorozat legfőbb értéke, hogy ilyenkor a témakör legkiválóbb történész kutatói legfrissebb kutatási eredményeiket tárják a diákhallgatók elé. Idén rendhagyó honvéd életpályákat vázoltak fel az előadók. A Berzenagy János Gimnázium konferencia sorozata egyedülálló az országban. Egyetlen iskolaként szentelnek az aradi vértanúk tiszteletére konferenciát. Idén ezt már 22. alkalommal tették, azzal a céllal, hogy a diákokban erősítsék a történelem a 48-as nagy elődök iránti tiszteletet. Úgy hiszem, hogy jó néhány nap közülük sok érdekes történet ezekről az emberekről meg fog maradni. Ez növelni fogja a történelem iránti érdeklődésüket, szeretetüket, és hát azt a tiszteletet, megbecsülést, amit a történelmünknek ez a korszaka megkíván. A gyöngyösi konferenciák sajátossága, hogy a történészek a legfrissebb kutatási eredményeikről számolnak be. Ezúttal néhány rendhagyó honvéd életpályát vázoltak fel fél-fél órás előadásaikban. Herman Robert történész Pikéti Ágostonról, a szabadságharc utolsóként kinevezett tábornokáról szólt, aki azért úszta meg a kivégzést, mert nem volt ott a fegyverletételnél, így későn csak 1850-ben került hadbíróság elé, akkor, amikor már leállították a kivégzéseket. Nagyon nem volt mindegy, hogy kit hol talál maga a fegyverletétel, és hogy mikor került ténylegesen a császári hatóságok kezére, hiszen hogyha Pikéti maga is ott van mondjuk a fegyverletételnél, és átadják az osztrák hatóságoknak, akkor ma valószínűleg nem 13, hanem 14 aradi vértanúról beszélnénk. Akár a kedves Gyula hadtörténész által bemutatott Gyulai Gál Miklós is lehetett volna a 14. aradi vértanú, őt azonban az osztrák bürokrácia lassúsága mentette meg, no meg saját időhúzó taktikája. A török Ignáchoz hasonlóan hadmérnök képzettségű tábornok csak 49. szeptemberében
adta fel magát Zala megyében. A Dél-Dunántúlon hiányos a megszállás, nem pontosan tudják hajnónak az elvárásait, inkább ragaszkodnak a korábbi katonai szabályokhoz, és azért egy főben járó hadbírósági pernek a megszerelése nem két nap. Így aztán ő csak október 13-án érkezik Pestre az új épületbe, amikor már a aradi vértanúkat, az ő bajtársai tisztársait ki is végezték. Rendhagyó és tanulságos portrékkal szolgáltak a konferencia további előadói is. Zakar Péter Vécsei Károly különös házasságáról szólt. Bona Gábor az emigrációban tevékenykedő 48-asokat idézte meg, Hajagos József pedig a szabadságharc legfiatalabb tábornokának, az Argentinába elvetődött Zeitz Jánosnak az életéről tartott előadást. Zöld energia szakmai workshopot rendeztek a Károly Róbert Főiskolán. A kétnapos rendezvény megnyitója után három szekcióban 12 előadást hallgathattak meg a résztvevők. A szakmai konferencia célja egy nagyszabású nemzetközi kutatási program pályázata több konzorciumi tag részvételével. Távérzékelési és zöld energia témájú nemzetközi alapkutatásokban venne részt a Károly Róbert Főiskola. Ennek érdekében konzorciumi megállapodást kötött két hazai egyetemmel, illetve egy kutatóintézettel. Ennek a szakmai megbeszélésére szerveztek kétnapos konferenciát a projektben résztvevő szakemberek számára. Pályázatban három olyan partnerünk van, akivel már régebb óta dolgoztunk, tehát volt előzmény ennek a pályázatnak. Szegedi Tudományi Egyetem, a Nyugat-Magyarországi Egyetem és a új partnerként a Baj Zoltán Kutatásfejlesztési Közhasznú Alapítvány lépett be konzorciumi partnerként, de emellett nagyon jó kapcsolatokat ápolunk a régi projektből, kifolyólag a Debrecen Egyetemmel, tehát a Pécsi Tudományi Egyetemmel, és tervezünk is új projektek beadását. A meghívott előadók a zöld energia kutatásban és a távérzékelésben rejlő együttműködésből származó előnyök kiaknázására törekednek. A Debreceni Egyetem professzora a zöld energia és a környezetipar szekcióban tartott előadást a diagnosztikai módszerekről. A diagnosztikai rendszerek a gépiparban és más helyen, például a repülőgépiparban nagyon elterjedt módszerek. A céljuk tulajdonképpen az, hogy minél hamarabb meg lehessen tudni, hogy mikor következik be egy rendszerben vagy egy gépben például egy meghibásodás. Ezzel nagyobb üzemzavarokat lehet megelőzni. A szakmai előadásokon többek között szó esett az algasokrétű felhasználásáról és a biomassa hasznosításáról, a hulladékból történő üzemanyaggyártásról egészen az oktatásig. Cél ennek a projektnek az, hogy felmérjük egyrészt a zöld energiához kapcsolódó vállalkozásoknak az igényeit, oktatási szempontú igényeit, tehát mit szeretnének, milyen hallgatókat vagy milyen végzett szakembereket szeretnének a kompetenciák tekintetében, tudás tekintetében, és erre vonatkozóan tananyagot fejlesztünk három megújuló energiatípus területén, a biomassa, a fotovoltaikus energia, illetve a szélenergia területén egy-egy felsőoktatási intézmény, egy-egy energiatípushoz kapcsolódóan. A workshop második napján Galgahévízen és a Mátrai erőműben szakmai tanulmányúton vesznek részt a program szereplői. Már több mint 30 szarvasbikát ejtettek el a szarvasbőgés időszakában a Mátrafüredi erdészet területén. Eddig elégedettek a szakemberek és a vendégvadászok, jó néhány trófea éremesélyes is lehet. Szarvasbikák terítéken egy hajnali vadászat után. A vendégvadászok hegyeken, völgyeken, vízmosásokon át gyalogolnak a vad után órákon keresztül, itt pedig elégedetten állnak a teríték mellett. Eddig az elvárásoknak megfelelően alakul a vadászati szezon, bár a szarvasbőgés időszakában igen hektikus volt az időjárás, mondja az erdészetvezető. A bőgés nagy melegben, hőségben indult el. Szeptember 20-án még 30 fokos meleg volt, aztán jött egy esős időszak, intenzív esős időszak, amit aztán viharos szél követett. Az eső az nem biztos, hogy kellemetlen tényező, általában inkább segíti a szarvasbőgést és a szarvasbikák vadászatát, viszont a szél az igen megnehezíti, hiszen zaklatottá válik a gémszarvas. Ezek a napok nem is voltak olyan sikeresek a szakember szerint, de a kilövések jelenlegi számával elégedettek, eddig 30 szarvasbikát ejtettek el, és bizakodóak a kilövési tervet illetően. Hogyha nem lőjük meg az éves szinten a 200 darab gémszarvast, akkor az állomány gyarapodását nem tudjuk megakadályozni. Tehát ezt mindenképpen teljesítenünk kell
annak érdekében, hogy ne szaporodjon túl a gímszarvas. A gímszarvas mellett a vaddisznó az, amit legnagyobb darabszámmal elejtünk, ott több mint 5000 vaddisznót terítékre kell hoznunk, illetve be kell fognunk szabad területről. A vadállomány szabályozásával tudják csak csökkenteni a vadak okozta erdőkárokat, tette hozzá a szakember, aki szerint az átlagos minőséget elérik az idén is. Már közel 8 kg-os agancs is van a trófeák között. A 10. országos könyvtári napok keretében ismét az egészség és a gyógyítással foglalkozó szakkönyvek kerültek a középpontba a Vahogy Sándor Városi Könyvtár egészségnapján. A rendezvény két éve már egész napra szól, és egyebek mellett életmódtanácsadás, grafológus, írisz-diagnosztika, virágterápia és újdonságként hallásszűrés várta az érdeklődőket. Vérnyomásmérés, életmódtanácsadás, testtömegindexmérés, grafológia, írisz-diagnosztika, hallásszűrés és virágterápia. A hagyományos kezeléseken túl minden évben újdonsággal kedveskedik a Vahogy Sándor Városi Könyvtár az egészségnap látogatóinak. A rendezvény korábban csak délelőtt várta a vendégeket, a nagy népszerűségnek köszönhetően azonban az egészségnapot egész napossá bővítették. Könyvtár lévén ezen a napon előtérbe kerültek az egészségügyi témájú szakkönyvek is. Az egészségnap ugye arról szól, hogy az egészséges életmód eszközeit használjuk, és ezeket kínáljuk, illetve könyvtár lévén azokra a könyvekre és azokra a dokumentumokra felhívjuk a figyelmet, amelyek ebbe a témakörben tájékoztatást nyújt. Az országos könyvtári napokon egy héten keresztül az olvasóknak is kedvez a könyvtár. Az egész hét az úgynevezett megbocsátás hete, tehát hogyha valaki ilyenkor hozza vissza a késedelmes könyveket, akkor semmilyen retorziót nem alkalmazunk, nem kell fizetni késedelmi díjat és egyéb költségek nincsenek. Az érdeklődők többsége szinte kivétel nélkül igénybe vette a szolgáltatásokat, a legnépszerűbb viszont a Bugát Pál Kórház vérnyomás és testtömegindex mérése volt. Az vérnyomást meg a testsúlyt nézték, de minden jó, azt mondták, megmaradok. A könyvtári napok keretében a fiatalok ma rendhagyó irodalomórán vehettek részt, pénteken játékos feladatokkal, a hét utolsó napján rendkívüli nyitvatartással, jövő héten pedig megzenésített versekkel várják az érdeklődőket. A Gyöngyösi Atlétikai Klub női labdarúgói is megkezdték a bajnoki pontvarászatot. A Pap Géza edző irányította lányok idén új bajnokságban a Pest megyei csapatok ellen indultak. Az első forduló tapasztalatairól Pap Géza edző állított fel diagnózist. Kellemes tapasztalatokkal jöttünk, mind a három meccs, három győzelem, és két gólt kaptunk, és most hirtelen is tudom, rúgtunk, hogy 30 gólt, de most nem is azon van, hanem azért nekünk az átállás volt, mert 6+1-es Heves megyei bajnokságban szerepeltünk, és 8+1-re álltunk át, amiért kellett az, hogy frissíteni is kellett, jó sikerült az igazolásunk, két játékos jött Hevesről, négy játékos le tudtunk igazolni Berényből, ami által így a keretünk 18-as keret lett. Legutóbb a Pilis Csaba ellen gólzáporos mérkőzésen Bozsi Kemese 5 alkalommal talált az ellenfél hálójába. Nem gondoltuk, hogy ilyen lesz. Eléggé fiatal csapat volt ő is, ők is fiatalok voltak, ugyanúgy, mint mi. Hát tapasztaltabbak vagyunk valamilyen szinten. 18 gólt rúgtunk összesen, és abból én 5-öt rúgtam. Az 5-ből melyik tetszett a legjobban? Hát a második. Milyen volt? Jobb felső sarok. Ezt gyakoroltad, vagy az így jött ki? Hát nem, gyakorlom. A 18-0-ás végeredménnyel záradó Pilis Csabai bajnoki mérkőzés után a csapatnak volt ok az ünneplésre. A szurkolók legközelebb vasárnap 11 órakor ismét a műfüves pályán láthatják majd szárnyalni a gyöngyösi futballcsapatot. A rehabilitációs foglalkoztatáshoz jövőre több mint 34 milliárd forintos támogatást nyújt pályázati úton az Emberi Erőforrások Minisztériuma, 5,3 milliárd forinttal többet az idei összegnél, közölte a szociális ügyekért és társadalmi felzárkózásért felelős államtitkár szerdai budapesti sajtótájékoztatóján.
emeli bruttó 3 forinttal a 95-ös benzin és 2 forinttal a gázolaj literenkénti nagykereskedelmi árát pénteken a MOL. Az emeléssel a 95-ös benzin átlagára 337-338 forintra, a gázolajé 347-348 forintra nő. Az autósok azonban 15-25 forintos különbséget is tapasztalhatnak a kutaknál. Most pedig nézzük, hogyan teljesítettek ma a budapesti értéktőzsde vezető részvényei. Délután 5 órakor a Magyar Telekom 398, a MOL 12.985, az OTP 5.370, a Richter pedig 4.539 forintba került. Egy órával a zárás előtt a hivatalos tőzsdeindex, a BUX 21.339 ponton állt. Jönnek a legfontosabb hírek még egyszer, röviden. Időseket és jubiláló párokat köszöntöttek. Konferencia az aradi vértanúk emlékére. Egészségmegőrzésről a könyvtári napokon. Ez volt az aktuális szerdán, találkozunk holnap is a szokott időpontban, addig híreinket megtalálják a gyöngyöstv.hu oldalon. Minden jót, a viszontlátásra!